Én mondtam. Mondnál Cristiano Ventóval 14.749, ez az eddigi legjobb ideje, Rozmis Robert pedig 14.547. Neki ennél egy hajszállal volt már jobb. No hát, a piros Pontiacban Kádika, alig néhány hónapos jogosítvánnyal, de ugye az autó nem jogsival, hanem benzinnel megy. Az alpályán pedig egy kék Swift. Kádika, nem áll, ne csinálj. Mondjuk azért mentségére legyen szóval, hogy Swiftek igen pörgősek, alig 600 kg az egész kaszni. Kádika 18.745 a Pontiacal, Molnár Martin pedig 17.438 a Swift-tel.